Puth Gergelyt Mi hozta ide? Hát a Fidesz pártiság. Az mit jelent? Mit jelent az, hogy Fidesz pártiság? Az, hogy elkötelezett vagyok az Orbán politikája mellett. Mikor? Tól? Hát nagyon régóta. Hány éves? 81. 81 éves? Igen. Mikor köteleződött el Orbán Viktor mellett? Hát már a rendszerváltás óta. Hősök tere? Igen. Mivel foglalkozott, amíg aktív volt? Hát autószerelő voltam. Az ön élete hogyan változott annak függvényében, hogy éppen ki volt hatalmon? Hát rengeteg sok intézkedése van a Fidesznek, ami engem pozitívan érintett. Mondjon egyet. Nyugdíjemelés. Még egyet. A rezsi Csökkentés. csökkentés, igen. Mit jelent az, hogy ne a Zelenszkij nevessen a végén? Hát én azzal nem teljesen értek egyet, hogy annyira ukrán ellenes a Fidesz. Mit jelent az, hogy ne a Zelenszkij nevessen a végén? Hát reméljük, hogy jóra fordul, megkapjuk a barátságvezetéken a minket illető kőolajat. A Fidesz az békepárti? Igen, a Fidesz az Az békepárti. ellenzék az háborúpárti? Igen, háborúpárti. És ezt honnan tudja? Hát én nézek állandóan tévét, irodót, mindent. És még győzte meg arról, hogy az ellenzék háborúpárti? Hát a sok nyilatkozat a tévében, ami elhangzik. Köszönöm szépen. Igen.